Szeretettel köszöntöm nézőinket! Ma az Isztergránum régió és a Duna-kanyar egyik legismertebb turisztikai látványosságát és célpontját, Visegrádot mutatjuk be önöknek. Talán úgy, ahogy eddig még nem látták, bár el fogunk menni a palotába, a gyönyörű Herkules kúthoz, de azon kívül kicsit bolyongunk a Visegrádi hegység erdőiben, a patakvölgyekben, és megnézzük, hogyan élnek itt a pisztrángok. Tartsanak velünk! Visegrád életében a víz megkerülhetetlen, hanem is szó szerint, de képletesen mindenképpen. Cseke Laci, a helyi turisztikai iroda igazgatója mesél nekünk egy picit, Laci, arról, hogy itt a víz az hogyan kötődik, kapcsolódik össze a város történelmével és jelenével. A Visegrádi Királypalota díszudvarán állunk most éppen, mögöttünk a Herkules kút, és gyakorlatilag ez Európa egyik legreprezentatívabb királyi központja volt már a 14.-15. században is, és elképzelhetetlen volt a palota mindennapi élete a fantasztikus kutak nélkül. És ezek közül persze kiemelkedik a mögöttünk látható Herkules kút, amelyet itt a hegyből érkező forrás vizével táplálnak a középkorba, és terveink szerint most sem lesz ez másképp, hiszen éppen most fut egy olyan program, aminek azon a lényege, hogy a Mátyás forrás vizét ide a Királypalota díszkutyaiba vezetnék be, és akkor, ahogy a középkorban szintén élő forrásoknak a fantasztikusan jó minőségű vize táplálná ezeket a kutakat. És hát még annyit érdemes talán elmondani, hogy nem mindig víz folyt a kutakból, hiszen Hunyadi Mátyás idején tudjuk, hogy a Múzsák kútjából vörös és fehérbor is folyt a nagy ünnepségek idején. Természetesen a hétköznapokon ez a kút is egyébként víz befogadására volt alkalmas, de Mátyás megengedhette magának azt a luxust, hogy elkápráztassa az ide hívott vendégeket, külföldi követeket avval, hogy egy ilyen borkutat működtetett. Sajnos ezt a Múzsák kútját még nem találták meg a régészek, de biztosan tudunk róla, hogy létezett maga ez a kút is. Ez hihetetlen, ez a gazdagság és ez a fajta pompa, ami még mindig itt van és látható, de az ember belegondol abba, hogy itt hogyan éltek elődeink, és Mátyás micsoda lakomákat csaphatott, akkor kedve lenne részt venni egy ilyen lakomán. Azt tudjuk, hogy első Anjou Károly, akit még ugye mi Károly Róbertnek tanultunk, először 1322-ben látogat Visegrádra, és egy évre rá később, 1323-ban Temesvárról ide költözteti a királyi udvartartást, magyarul ez lesz a Magyar Királyságnak a központja, és egészen biztos, hogy ebben óriási szerepe volt annak a Dunai panorámának, amit első Károly a Fellegvárból lepillant a tapasztalatot. Nagyon sokáig vitatkoztak azon a történészek, hogy miért Visegrád és miért nem Buda. Volt egy olyan elmélet, amely azt mondta, hogy a király ugye összeveszett a budai polgársággal, és azért nem Budára költözött. Ma már biztosan tudjuk, hogy ennek semmi alapja nincsen, tehát semmiféle ilyen veszekedés nem történt. Én merem azt hinni, hogy a királyt megfogta ez a fantasztikus látvány, és nem véletlen, hogy itt, ahol most állunk, itt a Királyi Palota központi épületének a helyén egy gyönyörű udvarházat emeltetett, és aztán később a fia Nagy Lajos ezt fejleszti tovább Királyi Palotában, amit aztán Zsigmond és Mátyás fejez be. Az Isztergránum régió és a Duna-kanyar egyik gyöngyszeme Visegrád, nem csak a történelmi múlt miatt, a csodálatos Fellegvár és a reneszánsz emlékek, amelyek tényleg gyönyörűek és érdemes megnézni őket, hogyha valaki erre jár, hanem azért is, mert itt a természetnek van egy különleges atmoszférája. Most Koncz Miklóssal, a környező erdőket jól ismerő úriemberrel beszélgetek, aki egyébként az Apátkúti halastavakat irányítja, hogy milyen is ez a visegrádi erdőség és ez a hegység, hiszen nem a Pilishez tartozik. Igen, a Visegrádi hegység elkülönül a Pilistől már alapkőzetében, ahogy mellettünk is láthatjuk itt a vízesés mellett, hogy az itt megjelenő alapkőzet az vulkanikus eredetű, ezáltal a környező hegyek és völgyek színesek a felszíni vízfolyásokban. Egy ilyen mellett állunk most is, ez az Apátkúti patak, ami mellettünk csordogál, és
élőlényekben, mint halfajokban is gazdag, ebből kiemelném a sebes pisztrángot, ami őshonos nálunk. Ugye a pisztráng az alapvetően arról híres, azon túl, hogy nagyon finom, hogy a hűvösebb vizeket szereti. Igen, tehát nem mindenhol él meg. Igen, a hideg hegységekben lecsordogó víz az általában hideg, és ezekben nagyon jól érzi magát a pisztránk. Ehhez még kell azért, hogy a víz minősége is jó legyen. Itt azért előfordul több más halfaj is, az alsóbb rétegekben azért a fürgecsele, kövicsik, és a felsőbb rétegekben pedig a pisztráng. Hogy fölfele haladunk, az a Lapát-Kuti-patak Pilis-Szent Lászlóról ered, és Visegrádon torkollik a Dunába. Ez azt jelenti, hogy egy 10-11 km hosszú. A hegyvidékre jellemző, hogy a hirtelen lehulló csapadék az a felszínen gyorsan lefolyik, és ezzel folyamatosan alakítja a medret és a völgyet. Hogyha itt magunk mögé nézünk, itt látható a vízesés, és hogyha benne... Itt is látható, hogy a víz mennyire gyönyörűen formálja magát a követ, ugye? Igen, beleválja magát a sziklába, ami a jellegzetessége, hogy az én életemben már ez a vízesés kopott ebből az állapotából, hogy az erózió folyamán folyamatosan változik a völgy. Nagyon izgalmas, hogy a víz, egy pici-pici vízfolyás is mennyire át tudja alakítani a tájat és a környezetet. Nagyon érdekes, hogy a Dunához képest, ugye a hegyi környezet miatt a vízi érőnyek is teljesen mások, a hangulat is más, már nem egy dunai tájat látunk, hanem egy hegyvidéki tájat, ami nagyon vonzó a turisták számára. Igen, Visegrád maga vonzó a turisták számára, azon belül most már elmondhatjuk, hogy az Apát-Kuti völgy egy külön turista attrakció, egy turista célpont lett. És ugye itt az egyik fő, mondjuk így program lehetőség a túrázáson kívül az, hogy lehet pecázni, és a halastavakon, azt már meg fogjuk nézni mindjárt a halastavakat. Aki szereti ezt a fajta tevékenységet, egy kicsit dobni és várni. És nem kell sokat várni, mint a Dunaparton, mert itt jönnek a halak. Igen. Sikerorientált azért a dolog, azért reméljük, hogy kedvet kaptak a gyerekek is talán arra, hogy érdemes ezt a sportot kipróbálni. És szerintem látogassuk meg a halastavakat. Ez egy sima spitzbot, mert egy ilyen kis picces. úszós készséggel, ami azt jelenti, hogy a pecázásnak egy olyan egyszerű módja, hogy szépen megfogod, belendíted. Aha. Tehát itt nincs hátra nem kell, mert felakadunk, egyébként ha körbenéznék, akkor rengeteg úszót találnák fönt a fán. Ja, hogy ez már megfogod a pecabotot, és akkor figyeljük az úszót, és közben beszélgetünk. A pisztráng az egy ilyen rablóhal, az azt jelenti, hogy folyamatosan keresi az áldozatot, a természetes táplálékát, azaz minden egyes behulló kis bogára, rovarra egyből rámegy. Aha. És mivel sokan vannak a tóban, nagyon éhesek, egész agresszívan állnak hozzá a dologhoz. A rablóhal mi volt egyébként, hozzájárul ahhoz, hogy finom az íze, tehát hogy izmosabb vagy sebb? Igen, és a pisztrákról elmondhatjuk azt is, hogy nem is zsírosodik, úgyhogy hogyha valaki esetleg diétából vagy bármi másokból csak halhúst szeretne enni, akkor kiváló választás lehet a pisztránk, ugyanis egy fitnesshal. Igen, fitnesshal. És azért nem hazudok talán túl nagyot, hogyha azt gondolom, hogy itt az elődeink is 100 vagy 1000 évvel ezelőtt a Visegrádi hegység különböző patakaiban pisztrángot foghattak. Igen, az is egy érdekes, hogy a visegrádi pisztránknak azért vannak olyan kimondottan a visegrádi pisztránk írásos emlékei, az egyik ilyen mondjuk a 16. századból való, ahol Piatnik Péter udvari főtanácsos egy helyi rendeletbe tiltotta meg a visegrádiak számára a pisztránk halászatát a patakból, úgyhogy már akkor is védték ezt az állományt. Közben azt látom, hogy mintha valami történt volna, de lehet, hogy csak halucinálok. Most arra viszi, akkor arra rántasz. Mehet is? Mehet. Oké, rak vissza a vízbe. Rakom szépen vissza, ja. És akkor szépen úsztas, csak fáraszton. Ide vezetett hozzám. Itt a boton foghatok, ugye? Igen, és akkor te is vehetsz hátrébb, meg a botot is emeled fölfelé. És azért ez gyönyörűen. Ez harc. Ez harc. Mivel ilyen ügyesen, kíméletesen fogtad meg. Abban milyen szép. Vissza tudjuk engedni. Tényleg? Vissza lehet? Igen. Hogyan? Kiszedjük a horgot, és utána szépen visszaengedjük. Jó. Abban a szerencsében van részem, hogy füstölt pisztrángot kóstolhatok itt Mikiéknél, és hát ez azért is különleges, ugye, mert az előbb volt szerencsém a halat kifogni a tóból, és bár ez nem ugyanaz a hal, hiszen látszik, hogy kisebb is, igen, de hát rokona az előző általam kifogottnak. Miki, miért füstölik a pisztrángot? Ez tartósítás és finom is így.
Igen, tartósítási eljárás volt a füstölés, itt mi most meleg füstön füstöljük, itt inkább az ízvilág a lényeg, amikor egy füstös ízt kap, a hal húsa átfő, és utána készételként tálaljuk, úgyhogy nagyon nyilván pácolás után. Ez gyakorlatilag egy ember egy kenyérrel, egy salátával. Kenyérrel, salátával, vagy hidegen, mondjuk majonézes krumpli saláttal, melegen, meleg körettel is. Jaj, de jó. Mindenféle formában. Mutasd meg, hogyan kell elkészíteni, mármint, hogy hogyan jó, igen, most ez készítel, most annyi, hogy ilyen kicsit nomád körülmény között a bőrét nem fogyasztjuk. Most ilyen történelmi hangulatban, igen. Tudod? Aha, a bőrét letéped szépen. A bőrét letépjük, az elég intenzív, füstös ízű. Hiszen az kapja a legtöbb füstöt, igen. Nyilván. Aha. Alatta pedig, hogy odaadom neked, nézd csak. És én így csípek egyet belőle. Lecsípsz belőle egy darabot. De illatban is ott van a füst. Ott van. A füst azért, ez a meleg füst is átjárja, bőven elég az ízvilághoz. De ott van a hal íz, a halhús íze, és ez a hő, ez valamennyire el is készíti, igen, megfőzi a húst. Megfőzi a húst. Ezt érdemes kipróbálni. Így a legegészségesebb a hal, vagy az mindegy, hogy hogyan készítjük el, sütjük, főző? Semmi más nem kapott, sóban pácoltuk, füstön megfüstöljük, készre, és utána tálalhatjuk is. Egészségünkre. Egészségünkre. Még csípek egyet. A Dunánál vagyunk itt Visegrádnál, ahol gyakorlatilag azon túl, hogy a látvány lenyűgöző, és az ember csak bámulja a tájat, azért a vízről mindig más. Az ember, amikor vízen nevez, és onnan látja a környezetet, az mindig egy más perspektíva. Neked ezt volt szerencséd néha megélni. Mesélj picit, evezzünk vissza a gyerekkorba. Milyen élet volt itt annó a Dunán? Itt volt a városnak a középkori kikötője. A régészek megtalálták azokat a fa cölöpöket, amelyek pontosan kirajzolják ennek a kikötőnek a formáját. Az én generációm az nagyon boldog gyermekkort mondhat magáénak, hiszen a Dunaparton nőttünk föl. Gyakorlatilag már márciustól szeptember végéig minden szabadidőnket a folyóparton töltöttük. Viszonylag nagyon korán sikerült saját evezős csónakokhoz jutni, kenukhoz, kajakokhoz, és akkor ezt csereberéltük egymással, és ugye folyamatosan mentek a hihetetlen, érdekes, izgalmas portyázások. És aztán egyszer csak elérkeztünk 1987-ig, amikor egy óriási lehetőséget biztosított az élet számomra. Kormos Imre barátommal végigevezhettük a Rotterdam-Budapest utat. Ezt egyébként 2 huszártiszt hajtotta végre először 1867-ben a kiegyezés után, és ezt az utat, ezt az emléktúrát ismételtük meg. És amikor 87-ben ide érkeztünk Visegrádra, 87. augusztus 16-a volt, akkor a legnagyobb megdöbbenésünkre már nem lehetett kikötni, hiszen közben elkezdődött az erőműépítkezés, a bős nagymarosi erőműépítkezés, és ennek hatására a visegrádi Dunapartot, a település teljes hosszában lezárták, úgyhogy bőven le kellett mennünk a Kisoroszi rév alá, hogy a csónakot ki tudjuk venni a partra, és hát onnétól kezdve el voltunk vágva a Dunától közel 30 éven keresztül. 2019-ig. Egészen 2019-ig. Elképesztő, hogy 19-ig, tehát bőven a rendszerváltozás után nem lehetett hajóval kikötni. Evezős csónakkal, se kis hajóval nem lehetett kikötni a visegrádi szakaszon. Nagyon üdvéleltük szembe a nagymarosi kollégáinkat, hiszen ők számtalan ilyen kikötőhelyen rendelkeztek, és ugye a Visegrád esetében pedig csak a tiltótáblák voltak végig kirakva az egész Dunaparton, és aztán az önkormányzat és elsősorban Mikesi Tamásnak a herőkös küzdelme eredményeképpen 8 év küzdelem után egy állandó csónakkikötőhellyel gazdagodott a város. Ami mögötted látható, ez egy teljesen hivatalos, talán már a térképen is jelzett, vagy ha még nem, akkor már... De jelzett, így van. Jelzett. Ha valaki érkezik Pozsony felől, vagy Komárom felül, akkor itt meg tud pihenni, ki tud kötni a kenujával, kajakjával. Így van. És azért egy nagyon jó helyen vagyunk, mert itt mellettünk mindjárt itt a palotáz, ami infrastruktúrában biztosítja azt, hogy aki étkezni szeretne, vagy mosdóra van szüksége, az természetesen adott, és mondjuk mondtam 100 méterre van a királypalota, tehát gyakorlatilag a város szívében köthet ki az, aki ide látogat. Ezt szeretnénk majd továbbfejleszteni, hogy még inkább Visegrád és a Duna szerves összeköttetése és szerves együttélése az ugyanúgy megvalósul, mint ahogy egyébként ez meg volt 87 előtt is. Nincs más, mint hogy vízre szálljon, akinek kedve van meglátogatni Visegrádot, mert talán ugye a legizgalmasabb megérkezni, hogy az ember csordogál a vízen. Így van, így van. Így van. Ez most már minden körülmény adott. Egy reneszánsz városban egy reneszánsz látvány. Szia Zoli!
Szia! Hát figyelj, elképesztő hajmeresztő látvány vagy így a novemberi tájban. Megfelelő felszereléssel akár télen is. Mondjuk a napocska most jól melegíti az embert, de azért a víz az most mennyi lett? Hány fokos? Olyan 10 fok környékén van szerintem, ha nem süllyedt. Az új őrületet felhasználva itt stand-up paddle túrákat szervezünk, Visegrádról kiindulva. Egyébként egész Esztergomtól Tahitótfaluig bejártuk a teljes Duna szakaszt, és hála Istennek nagy érdeklődés van a mi kis program lehetőségünkre. Mi ennek a SUP dolognak a titka? Mert én is kipróbáltam a nyáron a horvát tengeren, és ott is nagyon izgi volt, meg láttam, hogy nagyon más, mint bármilyen más vízi eszköz. Szerinted mitől működik ez ennyire? Újdonság varázsa egyrészt, másrészt meg az, hogy ez a sport bárki számára elérhető, azzal, hogy elérhető áron hozzá lehet jutni az eszközökhöz. Minden vendégnek föltűnik, hogy egy teljesen más kapcsolat van a vízzel. Tehát érzed minden rezdülését, egy hullámot, ha sima a víz, akkor azért élvezetes. Tehát, hogy mindig megvan a minden körülménynek a kihívása. Igen, tehát reagálni kell arra, ami történik. Sajnos a legtöbben félnek a Dunától, és azt kérdezik tőlem, hogy a Dunán szapozni, hát azt meg hogy. És akkor mindig az a válaszom, hogy gyere el és próbáld ki, ugyanis most már mondhatom, hogy több száz ember elégedetten és mosollyal a száján élven fejezte be a mi kis programunkat. Mivel fiatalosnak és sportosnak is szeretném magam gondolni, ezért jövő nyáron vagy tavasszal mindenképpen jövök és kipróbálom. Jó, itt találkozunk, itt leszek. Addig is minden jót, jó élvezést neked! Szia! Szia Zoli!